Mint azt már korábban említettem, a legértékesebb bizonyíték ebben az ügyben egy harapásnyom volt az áldozat alkarjának belső felén, amiből egy proaktív bűnügyi helyszínelő sikeresen nyálmintát vett, annak ellenére, hogy ebben az időben ez még nem volt egy berögzött gyakorlat, sőt, még maga a DNS elemzés is csak egy utópikus eljárásnak tűnt. A módszer pontosságának köszönhetően az idő előre haladtával a DNS vizsgálat teljesen beintegrálódott az igazságszolgáltatás eszköztárába, amit főleg súlyosabb ügyek megoldásában alkalmaztak. A nyomozócsapat el is küldte a nyálmintát a laborba DNS tesztre, melynek eredménye alapjaiban rengette meg az 1986-os nyomozás minden egyes részletét. Az üggyel korábban foglalkozó nyomozó ugyanis 2 ismeretlen férfit jelölt meg elkövetőként a jelentésében. Ezzel ellentétben viszont a DNS vizsgálat eredménye alapján az pontosan megállapítható volt, hogy az elkövető egy nő volt. Ez a megdöbbentő fordulat jelentősen leszűkítette a gyanúsítottak listáját, és a nyomozóknak már csak a DNS mintákra volt szükség, hogy azonosítsák a gyilkost. Lazarus esetében a mintavétel megszerzése komoly tervezést és stratégiát igényelt, tekintettel a kiterjedt kapcsolatrendszerére és az ügy súlyosságára. A belső ügyosztály közreműködésével civil ruhás nyomozók a nap 24 órájában titokban követték és figyelték Lazarust, aki kevés lehetőséget adott a mintaszerzésre. Majd a több napnyi fáradozás végre meghozta gyümölcsét. Lazarus a napi rutinjai során betért egy bevásárló központba, ahol a nyomozók nagy örömére elfogyasztott egy üdítőt, amelynek az üres poharát szívószállal együtt egy közeli szemétkosárba hajította. A nyomozóknak sem kellett több, begyűjtötték a hátrahagyott poharat és szívószálat, majd sürgősen továbbították a laborba DNS vizsgálatra. Pár héttel később megérkezett a labor eredmény. A szívószálról nyert DNS mintát összevetették a harapásnyomból származó nyálmintával, amelynek az eredménye kétséget kizáróan bizonyította, hogy a harapás detektív Lazarustól származik, így beazonosítva az elkövető kilétét. Perfect murder. Almost. Ezek után a nyomozóknak ki kellett dolgozniuk egy tervet Lazarus konfrontálására, szem előtt tartva azt a kockázatot, hogy fegyverrel az oldalán vagy a fegyverhez jutás esélyével hogyan fog reagálni, amikor szembesítik a tényállásokkal. Ne feledjük, hogy Lazarus nem csak egy éles eszű rendőr volt, hanem egy hidegvérű gyilkos, aki rezenéstelenül képes volt meggyilkolni egy ártatlan embert. Majd több mint 2 évtizeden át zavartalan nyugalomban építgette a virágzó karrierjét anélkül, akár a megbánás legapróbb jele is mutatkoztak volna rajta. Tehát az otthonában való felkeresést kizárták. Számba véve a különböző lehetőségeket és kockázatokat, a nyomozók végül úgy döntöttek, hogy a legmegfelelőbb megoldás, ha egy álsztorival ráveszik, hogy találkozzon velük. Erre a legmegfelelőbb helynek a rendőrség épületének fogdaszintjén található kihallgatószoba bizonyult, ami közvetlenül Lazarus irodája alatti szinten helyezkedett el. Ennek 2 fő oka volt. 1. A Los Angeles-i rendőrség biztonsági szabályzata szerint a fogdaszintjére való belépés előtt mindenkinek le kell adni a szolgálati fegyverét, ami mivel rutin eljárás volt, nem kelthetett feltűnést Lazarusnál, valamint így el tudták szigetelni a barátaitól és kollégáitól. 2009. június 5-én a nyomozók felkeresték detektív Lazarust azzal a kéréssel, hogy őrizetbe vettek egy gyanúsítottat, akinek kulcsinformációi lehetnek egy nagyértékű festménylopásról, és a segítségére lenne szükségük a kihallgatás során. Mivel ez hivatalosan nem egy kihallgatás volt, a nyomozók az egész beszélgetést titokban egy táskába rejtett kamerával rögzítették. Arra is nagyon kellett ügyelniük az interjú során, hogy Lazarus nehogy gyanút fogjon, mert rutinos nyomozóként nagy valószínűséggel rögtön élt volna a hallgatás jogával, és ügyvédet kért volna. Így esélyt sem hagyva arra, hogy akaratlanul is további terhelő bizonyítékokat szolgáltasson. Most pedig tekintsünk bele, hogyan is zajlott ez a titkos kihallgatás. Sure. Stephanie, I don't know if you know my partner. Hey, great. Hi. Sure, nice to meet you. See you guys. How's it going? Good. No, Nora. Well, actually, I don't want to talk about this in the squadron because I don't know who people are listening. That's true. And if we go to my side, everybody's always wondering what everybody else is sure, no doing. problem. Okay.
But like we're talking about being busy and stuff, we've been assigned a case that we've been looking at. Okay. It's a new case, and as we're reviewing the case, there's some notes to see that as far as your name being mentioned. Oh, okay. Do you know John Bruton? Próbáljuk meg elképzelni azt a sokkoló érzést egy pillanatra, amikor valaki féltékenységből brutálisan meggyilkolja egy szerelmi riválisát, majd több mint 2 évtizeddel később hirtelen egy kihallgató szobában találja magát 2 tapasztalt nyomozóval szemben, akik mellesleg felhozzák annak a férfinek a nevét, akinek a feleségét előre megfontolt szándékkal gyilkolta meg. John Rutten? Rutten. A nyomozók természetesen tudták, hogy hogyan kell helyesen kimondani John Rutten nevét. A téves kiejtés csak egy egyszerű stratégia volt, hogy lássák, hogyan reagál a gyanúsított. A gyilkosságtól függetlenül John Rutten volt Stephanie életének második leghosszabb kapcsolata. Ebből kiindulva egy pszichiáter később megállapította, hogy ez a kis gondolkodási szünet 4-szer hosszabb volt, mint ahogy az normál esetben kellett volna, hogy legyen. Már eleve azzal megpróbálta megtéveszteni a nyomozókat, hogy úgy tett, minthogyha olyan hosszú ideje nem gondolt volna erre a névre, hogy ezzel indokoltá vált volna az elnyújtott töprengése. Valójában John Rutten neve mélyen bevésődött az emlékezetébe, és még akkor is, ha kissé helytelenül ejtették ki, valószínűleg csak millisekundumokba telt volna, hogy rájöjjön pontosan kiről is beszélnek a nyomozók. Oh, yeah, I went to school with him. You did? Yeah. How long did you know him? Gosh, well, I went to school in, let's see, went to UCLA in 1978 I started and, met him at school at the dorms. Azt mondja, hogy a kollégiumban találkozott vele, viszont kihagyta azt a tényt, hogy 4 évig együtt jártak, és számos nyaraláson vettek részt együtt. Annak ellenére, hogy közvetlenül valóban nem kérdezték meg erről, egy őszinte ember legtöbbször önként megosztaná ezt az információt. Were you guys friends, close friends? Yeah, we're very close friends. Yeah. I mean, what's this all about? Well, it's a case we're working on, and it involves John, and in there, some of the statements we reviewed, there's notes and stuff that he knew you and stuff. Oh, yeah, I mean, we were good friends, lived in the dorms I lived in the dorms for 2 years. You guys lived in the same dorm? Yeah. Okay. Yeah, Dykstra. Okay. Were you guys just friends or anything else, or? Yeah, we were good friends. Yeah. Was there ever any relationship or anything developed between you guys? Yeah, I mean, we dated, I mean, what's this all about? Well, it's relating to his wife. Sajnálatos, hogy Lazarus arca nem lett megörökítve ebben a pillanatban, mert kétségtelenül azonnal szembesült a pszichológiából jól ismert flight or flight, azaz harcolj vagy menekülj effektussal, amit már az előző részben megismerhettünk. Ilyen esetben az agy által kibocsátott jel hatására az idegrendszer hormonokat szabadít fel, főképpen adrenalint és kortizolt, amely felkészíti az embert arra, hogy szembenézzel a fenyegetéssel, vagy megpróbáljon biztonságban menekülni. Okay. Okay. Did you know her? Not really. I mean, I knew that he got married years ago. Did you ever meet her? God, I don't know. Do you know who she was or anything? Well, let me think. God, it's been a long time ago. I may have met her. Az ilyen szavak például, mint Úristen, Istenem, Jézusom, olyan felkiáltások, amelyeket meglepetés vagy erős érzelmek kifejezésére szoktunk használni. Ebben a kihallgatásban Lazarus ezeket a szavakat folyamatosan használja, főleg ahol megpróbál egy homályos emléket sugallni a téma átgondolásának hiánya miatt. Azt a benyomást próbálja kelteni, hogy nincs oka tovább gondolkodni Johnról vagy bármi, ami Johnhoz kapcsolódik, mivel már több mint 2 évtizede nem szoktak találkozni. Yeah. Well, let me ask you. You said you dated John. How long did you guys date? I mean, what are you guys? Is this something? Mint tudjuk, Stephanie rendőr, és már 25 éve az. Tudatában van annak, hogyha közömbösnek tűnik a helyzet szokatlan alakulásával kapcsolatban, az nyilvánvaló vörösposztó lesz a nyomozók szemében. Több kihallgatás során bebizonyosodott, hogy a bűnös gyanúsítottak gyakran megpróbálnak naívnak tűnni egy egyértelmű konfrontációval szemben, ezzel teljesen elkerülve azt.
Ez alatt az őszinte embereket a konfrontáció arra biztatja, hogy vagy azonnal megcáfolják azt, vagy ha tényleg nem tudják, hogy miről van szó, akkor azonnali tisztázást és átláthatóságot akarnak arra vonatkozóan, hogy pontosan mire utaltak a nyomozók. I mean, you said that I was going to interview somebody about art and how you guys are. I mean, Stephanie, here's the situation. It's basically, we knew that this, when we saw this in this chrono, that maybe, there was some relationship there. That's what the chrono seemed to indicate. And we didn't want to come up to you at your desk and ask those kinds of questions